Sziasztok gyerekek, a mai live Fortnite-izom. Dönts! Csináljuk meg azt a 90 lövért. Kommentben majd írjatok. De itt szíves gyerek, aki megnéz ezt a videót, kövessen be. Amúgy nem tudod megsebezni. Ez jó, itt is ott. Hopp. Na már itt vannak. Hopp. Erre nem számítottam. Nem vagyok még pro játékos gyerekek. Ez az első Fortnite-os videónk. Hol van? Jó. Játszál már, légy szíves. Easy. És ott van gyerekek a 84 leves. És nem meg lehet, hogy kocsit kéne, ott is van. És kimondom gyerekek, is ma ott van. De jó. Gyerekek, játszunk hogy 2 meccset. Vagy nem is hazudtam. Vagy 4 meccset és tenni lesz. Gyerekek, nézzétek majd meg. Jaj, véletlen átültem, nem baj. Megesik. Amúgy azért megyek ilyen bénán, mert nem jó a joystickom. És szar. Nem tudom. Szerintem nem cserélem. Nem tudom, hogy kell vezetni. Valakit látok. Lövést. Szerintem itt van fent. Vagy nincs, aha, itt töltek is. Gyerekek, én nem látom. Jó van, hagyjuk. Megkeressük. Erről van a lövés, vagy hol? És köszönöm, tudom, gyerekek. Gondolom, jól látszódik. Nem jól lát. Hát, egyszerre kettőt nem akarok meghalni. Gyerekek, annyit mondok, nem vagyok béna.
Hé. Hágyunk. Hopp, ezt bocsánat, ezt nem akartam. Hoppári. Annyit mondjuk szép volt. Jó is volt. És lássátok gyerekek, onnan lőttek és megkerestük. Na, 39-en vagyunk bent, és 4 embert öltem. Az nem rossz. Majd lesz gyerekek olyan videón, Attival videózunk, barátommal. Azt is kövessétek be, le fogom írni a nevét. Hogy még nem tudom. Én őt is megkérdezem majd. Akkor a következőben lesz szerintem, hogy kiírom a nevét. Ó, ez nem jó, kilőjük és tovább. Jó. Ez jó is lesz. Gyerek, aki akar valaki ellenem játszani, írjon a kommentbe, ott én magam. Oda megyünk. Nem áll. Daisy! Ez meg fog ölni, gyerekek. És mondtam, gyerekek, nem baj. Jók voltunk. Nem volt benne a lőszer. Nem baj. V-bakkot is fogunk venni, és nem tudom mikor. Még anyát megkérdezzük, ő is patek. Úgyis venni fogom, már mondta, hogy vehetek. Már vettem amúgy sokat. Csak engedély is kell hozzá. Gyerekek, itt esik a hó felénk. Jó idő van. Most majd írjátok le kommentben, mit kértek karácsonyra. Akarjátok. Easy. Ott állj meg, légy szíves. Most megnézzük valamit. Így akartam. Ops. Ja. Ez mi? De gyerekek, ja, nézzétek, hogy megy felfelé 89. Úristen, gyerekek. Jönnek befelé. Nem is tudtam, hogy... Nézzük meg. Easy. Jön tesóm. És eltűnt a korona. Nem áll. Szerintem van. Erre fel szállunk le. Nem szállok. Menjünk egy kicsit bejebb.
Az új helyre menjünk. Szerintem oda teleportálunk valahogy. Amúgy ezt így szokták. Gyerekek. Vagy ez az új hely? Vagy betévesztettem? Ja. Betévesztettem szerintem. Nem baj. Sokszor betévesztem. Nem baj ez. Szerintem ez... Nem tudom. Nézzétek, gyerekek. Emoji. Szállnak is, szerintem ez az új hely, gyerekek. Nem. Már voltam ott. Ez nem az, mert felismerem, szerintem. Ez nem az. Ide jöjjünk. Gyerekek. Lőszer, ez mindig jó. És gyerekek, egyből lőnek. Egyből. Nem áll. Jó, visszamegyünk, nem vagyok bénák. Meghalom. Katton. Azért már milyen jól néz ki. Már 83 vagyunk, ami nem is rossz. Az jó. Gyerekek, legyen már meg az 10 feliratkozom. Amúgy most kezdtem. Úgyhogy. Na. Köszi. Ez nem is. Amúgy ez nem is szó. Teszel a joystickom? És felvesszük. Nem igaz, viccelődtem. Ezt szeretem. Így. És egy ilyenre. Lássuk. Ott vannak. Amúgy gyerekek, tudjátok mit csináltok? Hogy mondjuk lőjetek elsőnek, mert hallják a lövést, lássátok, és vissza is lőnek. Mondjuk közel vannak, ne lőjetek, gyerekek, csak gondolom, hogy nem fognak megölni. Ez tényleg... Ott van tyúkoska. Nem kell táplálkozni, tesóm. Jó, egy kicsit noob vagy, de nem igaz? Nem szabad ilyeneket mondani.
Bam. Ez mi? Ja, nem is figyeltem. Jó. Gyerekek, próbálj meg profi lenni. Hallottam lövést. De jobban nem köteked el, tesóm. Ne, nem igaz. Jó van. Vegyük komolyan. Max, ezt így. Ezt cseréljük vissza. Szerintem. Gyerekek, írjátok le valamit majd. Vagy az nagy. Nem tudom. Nem is mondtam semmit. Lépés. Lássátok gyerekek, itt ilyen lépés van, itt elmentek. Várjatok. Most nem adjak ide, nem baj. Úristen! Nem áll. Dik. Ja. Dik. Na ezt nem tudom miért. Befejezed, azt akartam mondani, ezt a zenét. Jó van, nem érdekel. Ott lőnek, gyerekek. Hol lőnek? Ja, még... Szálljon ki. Direkt lőttem. Jó. Hol lett a kocsim? Ja, ilyen messzire borult. Huszonkilencen vagyunk benne. Az a lényeg. Hopp. Ja. Most tényleg így? Ja, mindegy, hagyjuk. Hé! Menjél már innen! Gyerekek! Jó, gyerekek, ennyi volt ez a videó, ez a mai videó. Lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!